Sziasztok, én Macián vagyok, és ebben a videóban PvP-zni fogunk a Nova Crafton, és itt van velem András 9. Hellótok! Hellótok, tudsz köszönni. Ja. Na, PvP. én csak ja, T per PvP. Csomóan nem lesznek itt. Mert kevesen vagyunk, mert hát már 10 óra van. Amúgy elnézést, hogy nem volt sokáig videó. Szimplán nem az, hogy nem volt kedvem, hanem ez csak Hol vagy? itt. Na, kitvel bonyozzunk. Titó. Ne ütögessél már, buzi. Ó, Titóval. De Tito, bazd meg, nem is... Most team van? Tito, ez MH plusz. Hát akkor ezt töljük. Isten, de nem tudok belecsapni, mi a fasz van? Jó van. De mi a szar? Erő 2-es poti. Ez hogy Jó, kering... én megyek, csapkodom őt. Ez úgy keringőzik az a gamer egeréve. Team van. Team. Akkor megyek mással. Én ezzel nem kezdek ki, ez erős. Nagyon erős. Szóljál. Szóval beütöttem, te meg 0-szor XD. Hát ja, XD. Nincs itt senki. De, gyerünk oda hátra, és akkor lehet, hogy ott lesznek. Az előző videó kurvára laggos volt. Mi csodott te geci? Na hát itt van. Csap már ki. Persze OP-zik mi. Jó, beiszom erő 2-t. De nem tudom elkapni, milyen faszom. Erről... Gyere, Jós kapista. Szétkaplak. 1v1. Hülye, itt ír neked, hogy itt csá. És te meg Ja, ölöd. Jó van. na jó van, na mindegy. Ölöd. Visszaírtam, hogy csá. De várj, de mi a faszom ez a lag? Ó, ez most... Ez mi volt? Nem, team van. Mi van? Jó, mindegy. Hol van, de... Senki nincs PvP-n, az a rossz. Ja, szerintem erre a Jós kapistára rámegyek, de nem biztos. Hol vagy? Az széket. Gyere gyorsan ide. Magmához. Vagy nem magma, mi izéhez a spawnhoz. Ott egy gyerek, itt a gyerek. Azt a Stevie gyereket szét kell csapni. Nek sima skinje van. Igen, ahogy meg erős, meg minden, csak... Itt egy elit. Látom. Erő 2. Ó, szereztem. Anyád, milyen izémán szett. Jó, nekem is ilyen van, de hát akkor is. Ó, bocs. Nem baj. Nézd, dobok neked ki a szettet, ezt nézd. Nem kell, hagyjam a szarjaiddal. Van nekem elég. Jó, ez hullani fog. És nem hullott. Majd amúgy lesz Skype PvP videó, és nem tudom mikor. Istenem, a faszom már dobáljátok a szarjaitokat. Itt dobálják ki a hülyeségeket. Van krumplim. Istenem. Van krumplim. Nézzétek, milyen menő vagyok. Kinek kell? Hol? Eldobtam. Anyádat már takarodjál már, hülye geci. De skin van, de nem ütöm. Mert miért ütném? Isten, persze, hogy vegyek fel minden szart. Jó, ezt hát most én itt... Elagolj már, te fasz! Ütöm, 2v1 van. De hol FPS? Hallod? Mi van? 100. Jó, annál jó neked. De én vidizek. Jó, hát ez meg boltával üt, úgyhogy ez menjen magának. Menj már, Boba Fett, geci. Mondjuk oda elvileg team van, de tök mindegy. Menj már innen! Ugye, pöcs. Hol Jó, most... erő 2 most járt le. Ó, nagyon-nagyon befostatok, mi buzik? Nem mertek kijönni. Nézd, van krumplim. Nagyon nagy menő vagyok. Ugye itt van. Nem érdekel, hát üssön szét, hát még afkolva se nyílt ki. Ennyi, meghalt. Megöltem.
Ó, de 9. Anyád, milyen kard? Az kell nekem. Ez nem. És a boltát felvették. És milyen balta volt az? Nem tudom, fogalmam Biztos sincs. 20 szoptos. Ja. Hát mi, egy ilyen gyerek mivel jár? Ó, hülye! Itt vannak a cuccok. Ezt mi csaptad ki? Te ez velem van. Mindegy. Vagy nem tudom. Ne csapd ki! Á, bocs, de kell a bolta. Nem. Kell a bal. Jó. Anyád neked tüskis. De ez nem olyan balta. Jó, milyen cuccokat szedtem fel? Sima balta, te hülye. Én egy gyereknél csak survival-özött, hogy tudja. Jó, a sima bolta, de nem az a többi cucc milyen. Semmi. Marha jó cuccokat vett. Mit Hallod? vettél fel? Az a... Ó, milyen kard? Semmilyen. Jó, azt nem kell, de... Hülye, Valami- kidobtam. Mit? Azt a 20 szoptosat. Kardomat, geci. Ez az, nem? Ez az. Ja, Várj. ez megvan. Hülye, valaki jött. Oda kell tépéznem Joska Pistára. Basszus. Istenem, a nyomorék üt. Engemet is. 2v1. Nem, mert itt vagyok én is. Csá. Csá. És nincs rajtam erő. Akkor ide be. Azt csinálom. Nincs team, te idióta, szét kell. Gyere, csapjuk szét már ezt. Megyek. Úgy nem szoktam ennyire laggon, csak mondom. Persze. Anyát kaptam. Mert már régóta. Hold 2v1, gyere már. Hát, jó, megyek. De már így most itt beiszom a potikat. Rászöljük, hogy Gyere, nem már üssön. üssük ezt a titánt. Velem van. Ja, akkor szóljál neki. Nem szólok. Inkább üssük. Öljük. Jó, szerintem is. Jó, team. Csak a vidi kedvéért. Istenem, is letímel. Ó, de nyomorék. Nem te. Csá, úgy. Ez ki? Vivi Cica Mica. Vivicica Mica? Jelölj be Skype nevem TituMMC. Jó, megjelölnek. Majd. Ahogy megírom, hogy... Vidi... Van. Megcserélek szettet. Benne lehetek kérdezni egy gyerek, ez hülye. Na, hát gyere el PvP-re és Istenem. benne lehet szálljasz PvP-re. Tudom én azt. Ó, 2v1. Ok. Gyere, üssél. Gyere. 2v1. Van. Mutatja a tímet, és sőt, ez hülye. Nem cserélek szettet. Ez mi? Ne higgyétek, hogy hagyom meg. Ez be van OP-zva vagy hacker? Én ezt nem hagyom, hogy meg a túlélje. Te nem téged ütlek, Viri, vagy mi a faszom a neved. Gyere ki onnan. Gyere. Ez kopott, gyere már, üssük Ez szét. kopott, ütöm. Mindkettő elkopott, De ne mindkettő azt a elkopott. Viri, azt a titát ne. Markoska ütöm. Gyorsan. Megint elkop. Ennyi. Hullott. Ennyi. Kardja. Aha, olyan. Hát az a Hallod, ez jó. bolta. Az nekem. Bolt. Add már Ez nekem. az. Adjam neked. Hallod, jobb volt a kardja, mint nekünk. Geci. Most itt nem, mondjuk ugyanolyan. Mondd már nekem a boltát, milyen volt. Ilyen sújtott tör 3 élet, szerencse 3 hatékonyságot, gyengéd érítés, egy ízelt Jó, öt. de hány optos? 20 optos, vagy valami? Nem 20 optos, az biztos. Itt van két ilyen jó kis kardocska. Nekem kell erő. Nincs erőm, elfogyott. Várjál, mi a titunak? Várjál, védj egy kicsit. Kell erő. Mondom, elfogyott. védj egy kicsit, please. Jó, védlek, nincs senki. Jó, itt egy gyerek. Vigyál! Jó, oké, csak... Hát ezt szöltük meg az előbb. Nálam már csak 2, így 3 pót van. Nincs
erről boltával is ütöm. Nincs team, bazd meg, nem teamelek, nyomorék. Ugye ez már pot is, vagy mi? Ütöm én meg baltával. Üsd egy kicsit. Kéne még ezért pótszet, vagy meg poti kéne poti. Mert nincs. Kénének. Kénének beszélni meg tanulni. Beszélj meg tanulni. Amúgy ezt amúgy direkt mondom, én nem vagyok ilyen cigány, hogy így beszéljek. Beszélj meg tanulni, úristen, ez. Azért... Ezt tudod ki mondja ilyen cigók, hogy nem tudom, mi két fasz. Jó, még tart az erőkettő. Nekem még van sok. Adjál már. Nem sok, de van. De ha előbb nem laggolok, most meg laggolok, hogy nekem jön a gyerek. Ez a gyerek vagy hacker, azért laggolsz, vagy nem tudom. De ez mindenkinél így van, hogy bocsánat, engedítlek. Ez miért nem üt amúgy? Ha nem laggolok, akkor kicsapom. Ez most szerólag volt. Ez jó. Nekem is. Üsd. Ó, Faszom. te felvette. Várj, úgy egy Vagy kicsit iszom. potizok. Én is. Ó, ne, nekem jön. Ne! Megyek. Bocs, hogy téged ütlek. Jaj, hülye. Elkopott. Hogy kicserélődtél a gyerekkel az előbb? Itt téged, ütöm a gyereket, aztán meg téged ütlek. Álljatok, csak ne laggolj már. Jó, most nem. De, most is. Nézem, hogy egy végeztek. Ja, ez már... Ez Vivi cica, mica, ez az. Teambe van velem. 3v1. Ez már durva. Mindjárt hullok. Mi hullaná? Azért, mert nem ettem OP-t. Hát akkor egyél te. Én nem Ez az hullok. elkopott. Hullani fog. Faszom, cserél már. El fog. De felvette. Néhány pótszet Istenem, lehet. de ez milyen gyorsan veszi a szetteket? Hát van, lehet ilyet. Én is tudom ilyen gyorsan venni. Amúgy, ha lehet hallani a háttérzet, akkor bocs. Bocsánat. De Istenem, ne laggoljak már ennyire. Amúgy nem szoktam laggolni, ez most csak szerver lag. Ó, belaggoltam, de nagyon. Jézusom, ki fog dobni a szerver engem? Nagyon belaggolt az előbb. A szeró? Ja, bocs, mert Vili. én is belaggoltam. Néma anyában már kicsapott. Milyen, hogy nem hal meg? Ez godol, vagy nem? Ez hogy tudna godolni, hallod? Ez hacker. Hullik. Menj már, kapjad már. Hallod? Engemet lelöktél. Jó van, leugrott, fussam már érte. Nem Hol? ugrott. Istenem, de nem igaz. Kilökött. Fönn van és felvette a pócetet, hogyha nem futott volna el és nem OP-ztam volna. Isten basz. Itt van fent. Nem mondod. És kilökött engem is, de ló. Adja már őt. Nincs, egy darab van. Jó, tessék. Ja. Nem tudom hány perces lett ez a videó. Mindegy. Nem nézem, most leszarom. Majd, hogyha majd ezt a gyereket kicsaptuk, akkor van vége, jó? Aha. Az kb. Még egy Itt van, idő. és megint kilökött. Nem hiszem. Várok már. De milyen lov? Isten, nem akarom, hogy kilökjön már megint, mert nem akarok megint. Jó, kilököm! Jöjjön! Ölöm. Ne! És kilökött, Istenem, Istenem. bazd meg már, tököm tele van. Ott egy másik ember is. Nem, most ezt csapjuk ki, ez nem érdekel. Nem ütsz ki, bazd meg, nem ütsz ki. Ez az, és megint kilökött, Istenem. nem. Hát, mindjárt rakok. Szerzek egy hátra 10-es kardot, és kirepítem újra. Gyertek, pervar PvP. De pervar megint PvP-n kilökött. fasz sincsen, amúgy. Kilököm! Isten, ott áll a szélen, és amikor feljövök, akkor veszi észre. Vagy feljöttem, és akkor jön le onnan. Jó, kilökött. Ez hacker, vagy valami van ezzel. Mert ez nagyon durva, hogy ma mindenkit kilök. Ketten próbálkozunk felmenni. Összész.
Jó, hát szerintem mindjárt vége van a videónak. Hát 30 FPS, az menő. Jó, Istenem, ügyes, már megint. ügyes vagyok, bazd meg, megint leestem. Engemet is lelökött. Hol? Ez hülye eltűnt. Hova tűnt? Megvan! Kilök! Az- Ez te voltál! Ugye nyomorék. Ott öli Vivi cicát. Vagy Jóska gecit. Már bocs, hogyha nézed a videót, nem Jóska gecit, hanem Jóska is. Ilyen volt a régi skinem, ami elég rohadt rég. Itt van a Pro Elég. Hol? XD Pro PvP XD. Ó, ez az! Elkopott a gyerek, elkopott a gyerek. Üss, Markoska nehogy elkopott. visszafusson! Ott van, elkopott. Hullasztom. Hát És bement. visszament az... Ja, ez te vagy, bocs. Jóska Pista. Ott van. Hullani fog. El van kopva, megint elkopott. Ez az, Volt hullott. nála poti? Ez a kard, ez olyan, mint a miénk. Az maradhat. Várjuk, adok Jóska Pistának. Itt van. És milyen fogyott a potim? Neked van valamennyit? Itt van. Nincs, Adj már a csak potit, please. gyors. Köszi. Ó, Hülye, ne vedd már el! egyet csortam fel. Nekem a speed kéne, mert az A akkor speedet azt adok. adjál kettőt, please. Ok. Hülye, ki őt? Hol? Itt ez a Ezen. nyomorék. Jó, ez is hullott, úgyhogy. Ki? Fent van egy staff. Ja, true evil. Hát végre az a gyerek. De mit zabálom ennyire az OP-t, Istenem? Na mikor lesz vége a videónak? Nem tudom. Hát hullott a gyerek? Ja, hullott. Ja. Jó, akkor gyere Ó, magunkba. van itt egy gyerek. Valaki megütött. De nem. Jó, mindegy, nem érdekel. Gyere. Tü. És már most rögtön fel is töltöd. Ja, Ok, meg is nézem aztán. ok. Hú, de imádnám, ha mellé esek, öcsém, úristen. Fú, azt hittem, a mellé esek én is. Na, ez a videó annyi is lett volna. Ha tetszett, lájkoljátok, ha még nem tettétek, meg iratkozzatok fel. Én Macián voltam. Sziasztok! Köszönj. Hellótok!